Mai témánk? Egóharc vagy fölvállalás? Sziasztok! Sziasztok! Sok szeretettel köszöntünk újra titeket, és köszönjük, hogy itt vagytok velünk. Ma ismét egy olyan téma érkezik, amely a való életből való. Igen. Szerintem ezzel sok mindenki találkozik, és most a munkahelyi világba kalauzoljuk el a hallgatókat. Sőt, egyébként ez egy nagyon fontos téma lesz most. Majd meglátjátok. És ugye Nóri hoz egy ihletet a ismerősei köréből. Pont. Akartam valami viccet ide tenni, de ez annyira nem vicces igazából. Tehát amikor van egy helyzet, van egy munkahely, ahol... Ugye ez lehet egy párkapcsolat is, de egyébként ott talán még nehezebb, de egy munkahely. Amikor emberek harcolnak egymással, és egóból harcolnak, és jön valaki, aki azt mondja, hogy figyeljetek, ez nem az, amit eddig ti mondtok, vagy állítottok, mert hogy ez nem az, ami normális, ami a valóság. Bár itt nyitok egy zárójelet, hogy mindenkinek megvan a saját valósága, de egy munkahelyen azért mégiscsak vannak alapvető valóságok. Például az, hogy dolgozol, azért fizetést kapsz. Az, hogy megbecsülnek, az, hogy visszajelzést kapsz, és ezzel mindenki minden egyes munkahelyen szerintem bajlódik, vagy lehet problémája vele. És hogyha nincsenek meg ezek a feltételek, igen, akkor az emberek egy része elkezdi azt csinálni, hogy illúziót épít, és azt gondolja, hogy az lesz a valóság. És jön valaki, aki meg azt mondja, hogy gyerekek, ez nem ez a normalitás. Tehát és erre van egy jó példa, ugye, hogy van egy béka, amit berakunk egy fazékba, és nagyon pici lángon alá kapcsolunk, és ugye egyre melegebb lesz a víz, de egyre jobban hozzászokik. És hozzászokik ahhoz, hogy nagyon meleg a víz, és az lesz a normális. És ha már kiszállna onnan, már az nem lenne neki a normális. És amikor eljutunk oda, hogy az nem a normális, hogy az alapvető juttatásokat, az alapvető feltételeket... Alapvető emberi bármilyen normákat... Igen, megkapd, és mindenki más azt állítja, hogy de hát ez a normális, és nem mondjál rossz dolgokat, mert hogy az, hogy most fizetést kellene kapni minden hónapban, hát az miért probléma? És hogy mi azért dolgozunk minden egyes nap, hogy ti legalább megkapjátok a fizetéseteket. Igen, és örülj, hogy kapsz fizetést. Igen, ugye? Mert hogy bejöhetsz ide, igen. Tehát, hogy ilyen abszurditás is a valóságnak valami teljes elferdülése, és ez azért nehéz most egy picit erről, hogy ugye mindenkinek megvan a valósága, mindenki benne van egy saját helyzetben, mindenki az a lényeg, hogy ő mit tapasztal abból az egészből, de amikor így szenved ebbe mondjuk 10 ember, és azt érzi, hogy benne van egy mocsárba, és nem tud onnan kiszállni, és nem érti, hogy miért nem tud kiszállni, és már annyira ágas-bogas az egész, és annyi minden lefedi, hogy így nehéz egy levegőt venni, és hátralépni, vagy oldalra, vagy kilépni, mert hogy egyébként, és közben meg sajnálja a többi embert, hogy így ők azt gondolják, hogy tényleg az a valóság, hogy ő azért dolgozik az irodavezető, hogy elintézze azt, hogy legyen az embereknek pénze. Na de, és ugye itt jön be az a dolog, hogy konfliktus, vagy nem is tudom már mi a videó címe. Egóharc, vagy felvállalás, igen. Hogy ugye ha te azt mondod, hogy felszólalsz, hogy gyerekek, ez így nem jó, hogy csináljunk valamit, és ilyenkor, főleg manapság én azt veszem észre, hogy párkapcsolatban is, hogy az emberek én spirituálisan képzettek, meg így már ilyen hogy akkor mi ez harcmentes kommunikáció, erőszakmentes kommunikációval, hogy akkor, hogy az, aki valaki felszólal a dolgok ellen, és most arról van szó, hogy elmondja a véleményét, és puffog, az nagyon nagy különbség a között, hogy valaki beleáll ebbe a dologba, és elkezd ezzel ellen a dolgok ellen szólni, hogy forró a víz a béka alatt. És ezt nagyon nehéz, ugye, hogy nagyon könnyű lesöpörni, és én ezt tapasztaltam végig a mindenhol az életemben, hogy az emberek általában konfliktus kerülőek, a konfliktus tényleg az, hogy valaki kimond valamit, akkor ugye azt kerüljük. Mert általában hogy szoktak?
harcolni szoktak, főleg mondjuk a férfiak jobban harcolni szoktak, hogy csak puffogni egyet, vagy verekedni egyet, most szájkaratézni egyet, hogy harcolgatni, de igazándiból nem történik semmi, csak ott megy te hülye vagy, te vagy a hülye, ugye? Nagyjából megy ez a sárdobálás. És mi van azzal, amikor te azt mondod, hogy oké, ez így nem mehet tovább, és kiállsz azért a dologért, és téged le fognak söpörni azzal, hogy te csak itt egóharcolsz, vagy te csak itt puffogsz, és közben te nem. És rontod a hangulatot. Rontod a hangulatot ugye egy ilyen munkahelyen. Vagy ugye, hogy egy párkapcsolatban elmondod, hogy hát én nem vagyok ezzel. És nyilván erről rengeteg sok tanfolyam van szerintem manapság, mert rengeteg sok kurzus, meg rengeteg sokan beszélnek erről. Mégis, amit szeretnék nektek tanácsként, vagy ez így hülye hangzik, átadni, hogy itt nagyon-nagyon-nagyon fontos az, hogy te mindig kimerj állni azért, aki te vagy. És ezt ugye az ember a saját maga harca saját magával, hogy fölismerje azt, hogy ő belerakta magát ebbe a helyzetbe, és hogy ebből nyilván ez egy saját történet, hogy te beleraktad, beleteremtetted magad egy ilyen, vagy a barátod egy ilyen élethelyzetbe, és hogy ez róla szól, hogy ő ezt hogy itt te kimersz állni magadért, ez egy saját tanulás. És itt jön be a dolog, ami a legfontosabb, hogy az, hogy te harcolsz, az egy folyamatos harc, és akkor a következő munkahelyeden is ugyanúgy el leszel nyomva, meg ki leszel használva, tehát, hogy ez a harc, ez az állandó küzdelem, ez mindig ott lesz az életedben, ha csak nem egyszer azt nem mondod, hogy oké, te ezt most fölvállalod, hogy ebből kilép, de a kilépés az egy konfliktus. És nem az a kilépés, hogy ott hagyom ezt a munkahelyemet. Nem feltétlenül. Nem. Ugye itt arról van szó, hogy ugye te itt mit fogsz ebből megélni, hogy te azért hagyod ott, nem azért, hogy puffogva, hogy így, vagy pedig azt mondod, hogy te ebből érzelemmentesen, belevonódás nélkül, düh, harag nélkül tudsz itt jelen lenni, és amikor már érezni fogod, hogy ez úgymond, mint amikor a kígyó levedli a bőrét, hogy így már nem, ugye a kígyó, amikor vedlik, akkor ugye elkezd szorítani a bőr. És nagyjából ugyanezt csináljuk mi is. Ezért nem szabad a kígyót ilyen nagyon alantos állatnak tartani, mert pont egy csodálatos dolgot tanít nekünk ezzel a szimbólummal, hogy szorítja a bőre, és azt levedli, de ez a fájdalom, hogy kibújik a régi levedlet bőréből, ez pontosan ugyanezt történik munkahelyen, párkapcsolatban, és ott van egy feszülés. És nagyon fontos, hogy ez a feszülés, ez ne egy konfliktus legyen, ne egy harc legyen, viszont, hogy is mondjam, amikor tudod, kimondod, beleállsz az igazságba. Amikor te beleállsz az igazságba, akkor a hazugsággal szembe, és most legyen ez bármi, akkor az mindig konfliktust fog szülni. De ha te mindig azt szereted, hogy te vagy az igazság harcosa, akkor te mindig igazságtalansággal fogsz találkozni. Tehát akkor megint belemész egy örökös harcba, hogy te vagy az igazság bajnoka, és mindig igazságtalansággal fogsz találkozni. Tehát ugye ez egy játék önmagunkkal, de ugyanakkor meg egy nagyon fontos dolog az, hogy ha te kimered mondani azt, amit mindenki más, ugye ez a király meztelen. Igen. Ez pont ugyanaz. Igen, ez pont ugyanaz, hogy te kimondod, hogy a király meztelen, de nem is, köszönjük szépen, hogy itt voltatok, ennyi volt a videó. Erről van szó, hogy kimondod, hogy a király meztelen, és egy nevet kinevettet, hogy nevetsz egy jót, vagy most nem kell kinevetni, de hogy értitek. És ez pont erről szól, hogy ezen a munkahelyen kimondod, hogy a király meztelen, akkor azt, akik fönn akarják tartani a meztelenséget, ők ezt támadásnak fogják venni. Pontosan. És ez a videó lényege. És egóharcnak, ugye? És ez nagyon fontos, hogy te, amikor kimondod, hogy a király meztelen, hogy akkor figyeld meg magad, hogy ezt te most dühből, haragból, fájdalomból, szenvedésből, félelemből, nem tudom miből teszed, vagy egyszer csak kimondod. És nyilván itt van egy, pont amit az előző videóban beszéltünk a barátnődről, hogy tudod, volt ez a történet, hogy a barátnőd ott hagyta... idilli családi élet, 3 gyerek, 4 kerékig, nem tudom, és hogy ő mégis azt mondta, hogy ez neki nem. Igen, hogy fölvállalta saját. Ez tulajdonképpen ugyanaz. Most tulajdonképpen ugyanazt a videót megcsináltuk még egyszer, de nem baj, mert hogy ez egy nagyon fontos üzenet, hogy azért, mert te kitartasz magad mellett, az nem azt jelenti, hogy egoista vagy. És ezt nagyon szokták keverni, hogy azért, mert te hiszel magadban, abban, amiben te hiszel, hogy az igaz, az nem azt jelenti, hogy egoista vagy. Az egoistának szüksége van arra a másikra, ugye, hogy ők is igazat adjanak neki, vagy őket, hogy legyőzhesse. És ez egy nagyon szép tapasztalás. Tehát, hogy itt nem azt szeretném mondani, hogy oké, de kunok, mit kell csinálni, hanem pont ezek, hogy te tapasztald meg magad, hogy kiállsz magadért, akkor abban a pillanatban
te konfliktus fogsz tapasztalni a világod és közted. De ez azért van, hogy megtapasztalt, hogy te kimersz állni úgy magadért, hogy nem harcolsz közben. Igen, és a főnök nem fog szeretni egyébként emiatt, mert hogy a többieknek is elmondod, hogy a király meztelen. És ugye ez már egy emberi játszma. Ütsz egy rést a pajzson, és hogy lehet, hogy ők is elkezdenek gondolkodni azon, hogy, és akkor ugye itt van az illúzióvár, hogy akkor mondjuk ők is kiveszik a saját téglájukat abból a közösen épített illúzióból. Vagy, mert hogy itt adjuk meg a lehetőséget annak a főnöknek is, hogy ő is éppen annyira ráébredhet, hogy oké, igazad van, és akkor, tehát, hogy azért csodálatos az emberi közös kollektív ilyen játék együtt, mert hogy nem kell leírnunk, tehát, hogy lehet, hogy a másik is éppen pont általad rá fog arra döbbenni, hogy basszus, tényleg, és akkor összefogtok, és egy teljesen más munkahely teremtődik. Ennek most jelenleg kicsi a valószínűsége általában. A legtöbb ember ugye félti az egóját, félti az illúzióját, de egy más világban, ahol amit most nyílik, úgymond, ott egyre többen már ebben partnerek lesznek, és nem azt mondom, hogy nem itt összefogásról van szó, nem az, hogy kiálljunk egy közös ügyért, nem az, hogy győzzük le közösen, és akkor, mert ez egy régi energia, ez a lázadás, hogy akkor igen, akkor döntsük meg, és akkor, tehát, hogy értitek, nem a harcról van szó, hogy akkor megdöntjük, és egy újat építünk erőszakból, Igen. Tudod, milyen érdekes, hogy az jutott még eszembe, hogy ugye amikor jön valaki és mondja, hogy a király meztelen, akkor ugye ilyenkor saját magát is elbizonytalaníthatja nagyon sokáig, hogy vajon én gondolom jól, hiszen ha 100 ember, vagy 100-an vagyunk, 99 ember úgy gondolja, hogy a király nem meztelen, én meg igen, akkor ugye először saját magadban kezdesz el bizonytalankodni, hogy de én jól gondolom, hogy ez tényleg, tehát, és akkor ugye elkezdesz beszélgetni erről, megkérdezel másokat, hogy igen, hogy normális, vagy amit érzek, az tényleg a valóság, vagy már ennyire elferdült, és hogy nagyon nehéz szerintem önmagadban tényleg hinni, hogy a király tényleg meztelen egyébként. És aztán, de bocs, már csak jegyezem, amit szerettem mondani, csak ez nagyon fontos dolog, hogy ezt is meg, hogy ez a saját harcod önmagaddal, hogy visszaigazolásra van szükséged. Tehát ez a saját bizonytalanságodat tükrözi, hogy nem mersz még hinni magadban, mert ugye kell az a megerősítés, és az a megerősítés az a saját bizonytalanságodnak a tükre. Tehát, hogy ez egy nagyon ez egy fölfedezése arra, hogy igazándiból te biztosan azt gondolod, amit gondolsz, vagy ez is csak benned egy ilyen tényleg egy egójátszma, vagy tényleg úgy gondolod, vagy csak azt szeretnéd, hogy úgy legyen, és akkor ezzel a folyamatos pingeléssel, úgymond ilyen visszajelzésekkel be tudnád magad lőni, de hogy ez nem kell feltétlenül, hogy így legyen, mert ne a visszajelzések alapján rakd össze megint arra, hogy te mire vágysz, mert akkor olyan lesz, mint egy politikus, hogy azt akarja csinálni, amit a nép tükröz neki, és akkor megint ugyanoda lyukadunk ki. Egyébként nagyon sok ilyen sikertörténet van, most ezt idézőjelben mondom, amikor mondjuk emberek így érzik magukat a munkahelyen, és aztán vesznek egy nagy levegőt, és azt mondják, hogy nem, én nem akarok tovább ebben a játékban és játszmában benne lenni, hanem csinálok valamit, és akkor elindul a saját útján, és akkor azt érzi, hogy azok kapcsolódnak hozzá, akik ugyanezt csinálják, és utána tudnak valamit közösen alkotni. Igen? Igen. Én ugye nagyon követem a játékipart, és ne tudd meg a játékiparban, mert a számítógépes játékiparban nagyon-nagyon sokszor az szokott lenni, hogy van egy stúdió, ami csinál egy játékot, és akkor ott nagyon csinálják a játékot, és akkor mindig van valaki, aki kiválik, hogy ő kiválik, és akkor hogy ő saját stúdiót alapít, és akkor maga hoz magával embert, és elmondom, mi szokott lenni általában ez a kiváló stúdió általában mindig megbukik, és valami szarjátékot csinál. Mert az szokott történni, de most 10-ből 9-szer ez történt, most az elmúlt pár éve játékiparát híreit, hogyha megnézed, ez történt, Nóri, 10-ből 9-szer, hogy a nagy stúdióból kiváló Huakomi, ilyen indiki stúdiók valami szart csináltak, mert ott egóharc volt, hogy nem az történik, amit én akarok, majd én megmutatom, nem sikerült megmutatni. Van kivétel, tehát vannak kivételek, csak ezért mondtam azt, hogy általában az ember ilyen egóharcot csinál belőle, meg majd én megmutatom, és igazándiból ezek a nagy kiválások nem szoktak sikerülni. Pontosan azért, mert az ember ugyanabba az energiába benne marad. Ugyanúgy, mint aki tudod, a 10 lottónyertesből 9 ugyanabba az állapotba fog visszakerülni x év után. Ez ugyanaz az energia.
Egy kicsit olyan, mintha erőből akarná, és nem az, hogy hagyja, hogy így Nem a áramoljon. kreativitásból, igen. Igen. Nagyon érdekes egyébként, hogy amikor, de ez kicsit olyan, hogy mondjuk így jön valaki, azt mondja, hogy a király mesztelen, és olyan, mintha ő tükröt tartana. Igen, ő tükröt tart. Ez nem szokták szeretni azt, aki tükröt tart. Igen, és akkor ugye itt megint jöhet az agy, és mindenki más, és mondjuk, hogyha van 10 ember, és egy valaki tükröt tart, akkor 8 el akarja nyomni, hogy itt, de nem mondd már meg, mert hát nem ez az igazság, az én illúziumban nem ennek van helye, és aztán mondjuk valaki más is mellé áll, és akkor ugye ő az, aki bomlasztja a csapatot. Ja, igen, ez egy tipikus, igen. Ezt nem tudom, meséltem már, hogy ez engem egyébként a spirituális utam során engem nagyon sok helyről kitiltottak. Tehát nagyon sok családállító, előadó, nem akarok neveket mondani, ilyen tanfolyamvezető, most így egyre több ugrik, mert nagyon sok helyről kitiltottak. Pontosan azért, mert hát tudjátok, milyen vagyok. És nyilván régen ezt nem kedvesen tálaltam ezt a dolgot, hanem egóharcból. És annak ellenére az a durva, hogy még ha igazam is volt most így ez, hanem nagyon idiótán táraltam. Miért? Mert erőszakkal, mert hogy azt akartam, hogy igazam legyen. Ugye az asztrológusok múltkor megfejtették, hogy az oroszlán holdam miatt ugye mindig igazamnak kellett, hogy legyen. Nyilván ezt nyomtam erőből, tehát nem volt kellemes. Ugye ismeritek ezt az énemet, és nyilván ez nem működött. Tehát jó, persze kellett, mert működött, mert igazándiból ez segített hozzá, aki vagyok, tehát jó volt, csak hogy ma már másképp csinálom, de ezt azért, mert megtanultam hogy én most belefeszülök mindenkibe, az nem vezet, az is megoldásra vezetett egyébként, csak egy másfajta tapasztalás volt. Szóval, hogy legyél önmagad, és akkor fedezd föl magad. Itt tulajdonképpen erről van szó, hogy most te egóból csinálod, harcolni akarsz, ez egy saját játszma magaddal, hogy még hogyha igazad is van, akkor is számít-e neked, vagy nem számít-e neked. Szóval ez nem arról szól, hogy neked most igazad van-e, vagy nem, hanem az, hogy te ebből mit tapasztalsz meg. Igen. Ugye most ez a kedves barátod is, aki itt most emlegetve van, hogy ő is, ugye, hogy most ebből mit tapasztal meg, hogy ő most ezt a felszabadulás energiát éli meg, hogy ráébredt erre, és végre szabadon rájöhet arra, hogy mondjuk ő szabadon elmondhatja a dolgot, és már nem hatnak rá ezek, és tényleg ilyen érinthetetlenné fogsz válni egyébként, amikor energetikailag nem veszel részt ebben a dologban, nem lesz semmilyen bajod. Tehát ez garantáltan így fog működni, nem fog anyagi kár érni, emberi kár érni, mert hogy nem vonódsz bele energetikailag. Egyszerűen kilök a rendszer, és azonnal bekerülsz egy olyan helyre, ahol te csodálatosan tudod magad megélni. Ha energetikailag belevonódsz, akkor ugyanazt a harcokat, a szenvedést, a támadásokat, akkor el fogod veszíteni a pénzed, az emberi kapcsolataidat, mert harcolsz. Igen. És hogy minden rossz lesz, és sosem lesz jó. Igen. Vagy egy ideig jó lesz, de utána elkezded látni a hibákat, és én egyébként most így egy zárójel a lányomnak szoktam ezt mondani, bárhova elmegy, mindenhol lesz olyan, ami számára nem lesz jó. Hiszen Igen. egy közösségbe, egy rendszerbe megy bele. Nem lesz minden kompatibilis vele, főleg Igen. amikor még fiatal, és meg kell tapasztalni egy csomó mindent. És hát az igazságérzete, imádom egyébként azért ennek a generációnak, hogy így mennyire magasan van. Igen. Ez valami elképesztő. Igen, nem lehet rajtuk letolni a dolgokat. Igen. Na, hát most a munkahelyek világába utaztunk egy kicsit, bár igen, ez párkapcsolatban is benne van. Mindenben. De itt ugye így azért nagyobban meg lehet élni azt, és hogy utána meg az érdekes egyébként a barátom, amit mesélt, hogy így volt egy pillanat, amikor azt érezte, hogy így kívülről látta az egészet, és kívülről látta azt, hogyha azt a mondatot mondja arra, hogy fog reagálni a másik, igen. milyen harcot indíthat el, és tisztában volt az energiájának és az erejének a hatalmával, hogy ő elkezdheti most azt a játszmát, hogy nagyon rosszul érezze magát a főnök. Ez nagyon jó. Ezt, hogyha látod, az nagyon, de ez már egy, az egy hatalmas nagy tudati előrelépés, ha ezt megéled, amit Nóri mesélt. Igen, szóval én nagyon büszke vagyok rá egyébként. Én is büszke vagyok rá. Ha van bármi, amit leírnátok nekünk, tegyétek meg. Igen, nagyon kíváncsiak vagyunk. Igen, meséljetek nyugodtan, hogy veletek is mi van, mert nagyon szeretem, hogy ilyen árnyalatokat belehoztok a kommentekben. Iratkozzatok fel, és tartsatok velünk legközelebb is. Sziasztok! Sziasztok!